Zúg az élet tengerárja, mindenik hab új világ. Mit szánod, ha elmerül ez? Mit félsz az, ha feljebb hág? Majd attól félsz az egyént, hogy elnyeli a tömeg. Majd, hogy a kiváló egyes a milliót semmíti meg. Rettegsz a költészetért ma, holnap a tudás miatt. És szűk rendszernek mértékébe zárod a hullámokat. És bármit küzdesz, bármit fáradsz, nem merítesz mást, mint vizet. Méltóságos tenger, zúg, zajg tovább is, és nevet. Hagyd zajogni. Majd az élet korlátozza önmagát. És nem veszel harcában semmi. Mindig új, s mindig a régi. Halld csak igéző dalát. Ez az, miért mindig epettem. Pályám mindeddig tömkeleg vala. Az élet áll most teljesen előttem. Mi szép, mi buzdító versenydala. Szép a magasból, mint a templomének. Bármi reket hang, jajszó és súhaj, dallamba olvad össze még fölé. Így hallja azt az Isten is. Azért hiszi, hogy jól csinálta e világot. De odalent, másképpen hallanak, hol közbeszól a szív verése is. Te kétkedő gúny! Hát nem szebb világ ez, mint mindaz, amin eddig ágyja törtél. Ledültek a mohos korlátfalak. Eltűntek a rémes kísértetek, miket a múlt megszentelt glóriával hagy a jövőre kínzó átokul. Szabad versenytér nyílt meg a kebelnek. Rabszolgákkal gúlát ma nem emelnek. Egyiptomban sem hallott volna fel ilyen magasra a rabok nyögése, s mi istenik enélkül művei, vagy Athénében nem cselekszik egy a felséges nép méltó nagyszerűen feláldozván nagy, kedves emberét, mivel a hon forog másként veszélyben, ha így magasról és nem zavarnak nőkönnyek, és egyéb hitvány fogalmak. Hallgass! Hallgass! Te örökös szofista! De bárha áll is a jaj, hogy kihalt, helyette minden úgy el van lapulva. Hol a magas, mi vonz, a mély, mi rettent, hol életünknek édes tarkasága? Többé nem tengerküzdő fényes árja, sima mocsár csak, békával tele. Kárpótól a közjólét érzete. Úgy ítélsz, lád, te is nagy polcodon az életről, mely lábadnál mozog, mint a múltakról a história. Nem hallja a jajszót, reked beszédet, mit feljegyez. A múltnak csak dala. Ah, már a sátán is romantizál, vagy doktrinér lesz. Vívmány ez, s amaz. Az nem csoda. Midőn az ősidők kísértetén állunk egy új világ közt. Ekkor hat álláspont se kell nekem. Az új világba elszántan leszállok. És nem félek a költészetet, nagy eszmét hullámi közt, hogy újra ne találjam. Lehet, hogy többé nem nyilatkozik eget megrázó ős titáni harcban, de annál igézőbb, áldásosabb világot alkotand szerény körében. Haszontalan aggódás is lenne azt féltened. Míg létez az anyag, mindaddig áll az én hatalmam is tagadásul, mely véle harcban áll. S míg ember szív van, míg eszmél az agy, s fennálló rend a vágynak gátat ír, szintén fog élni a szellemvilágban tagadásul költészet és nagy eszme. De mondd, mi alakot vegyünk magunkra, midőn leszállunk a zajgó tömegbe? Mert így csak e helyen bírunk megállni, hol múlt idők ábrándja leng körül. Akárminőt! Hisz nincsen már kiváló, hála a sorsnak. Hogy tudjuk, mit érez, le kell szállnunk a nép nagy rétegéhez. Csak ennek, kedves lóra,
Ezred év után is mulat felette a végű fiúság. El az ízetlen tréfától, tovább! Ízetlen tréfa. Nézd csak, mint mulatnak, kik még imént szunnyadtak a padokban, hallgatva néposzt, e piros fiúk. S ki mondja meg, kinek van igaza? Azoknak é, kik az életbe lépnek az ébredő erő önérzetével, vagy aki korhat aggyal már, kilép. Vajon tetszőbb-e egy Shakespeare neked, mint nékike torzképű össze-vissza. A torz az éppen mit nem tűrhetek. Rajtad tapadt még a görög világból. Lád, én fia vagy apja, hogyha tetszik, mert szellemek közt ez nem nagy különbség. Az új iránynak, a romantikának. Én éppen a torzban gyönyörködöm. Ember arcra egy majomvonás. A nagyszerű után egy sárdobás. Ficamlott érzés, tisztes szőrruha, kéhőltül a szemérem szózata, töménézése hitványnak, kicsinynek, szerelmi élvre, átka egy kiéltnek, felettetik, hogy országom veszett, mert új alakban újra éledek. Te jó madár, csak az mulattad mindjárt, ki élet úgy, s feltötteti magát. Mit foglalj ezt a jó helyet! Kis kibolyák, ernökei hajót hasznak, vásároljanak, vásároljanak. E kis virág, az mindig versenyez velünk, s ki nem bírjuk szorítani a divatból, pedig szép nyakra drága gyöngy valócsak. Sok szép elme, mennyi drága ékszer, vásár fiát, ha volna, aki benne, a mai férfi csak csalítket vetne. Még úgy se. Nincs többé ízlése már. Elrontás sok ledér hölgy, s kaviár. Azért oly elbízott, hogy nem veszem fel. Hogy oly szerény, hogy többé már nem ismer. Urak, vígan elveszett a tegnap, nem éljük el soha a holnapot. Isten táplálja a madarakat, s minden hiúság mond a Biblia. Tetszik nekem a filozófia. Üljünk le itt a szép árnyos padon, s nézzük, mi olcsón, s mi jól mulat, savanyú borral, s rossz zenével a nép. Az ital maradjon, elfelejtjük,
Mit nyernél véle? Már ma függni fog. Sorsunk meg, mint előbb. Csak úgy forog. Bolond beszédek. Jöjjön hát az a dús. Nem vétek néki. Mellém ültetem. Lássuk ki az úr, és ki tud mulatni. Uram, mivel szolgáljak? Semmivel. El hát padomról semmi háziak. Azt vélitek tán, a pénzt csak lopom. Vagy gyermekem, snőm, koldusbotra termett? Gyerünk tehát! Mit is nézzük tovább, hogyan silányul állattá az ember? Ah, éme itt van, mit régtől kerestem. Itt vígadunk kedéllyel fesztelen. Ó, ez a döbörgés és ez a vadkacaj. A bacchanális tűz felgerjedése, mely minden arcra rózsa árt idéz, mint dőre képzett a nyomor fölé. Hát nem dicső ez? Engem undorít. E hely sajátom. Itt van engedélyem. Könyörülj rajtam, másként meghalok. Már 2 hete, hogy nem dolgozhatom. Igaz, koldus sem vagy hát szerint. Kontár, seonnai rendőrt hívok. Krisztusnak 5 sebére alamizsnált a szenvedőnek. Édes uraim. Kacérság tetszik, lát nekem. Mutassa a dús, hogy mi kincse van. Vasas ládában, melyen a fukar ül, úgy lehet fövény, mint színarany. Mi megható féltéssel kamasznak. Hogy őrzi lánya egy tekintetét? Ismérje a jelen percnek becsét, bár tudja jól, de hát mi gondja arra, hogy a jövőben másnak dől karára. Miért bánsz így a művészettel, ember? Mondd, tetszik-e, amit húzasz magadnak? Te hogy tetszik, sőt végtelen kín, napról napra kurjongat a rajta, de így gondos filozófiát ki tenne föl a röpke ifjúságról? A lányka tudja, hogy nem az utolsó, melyet most élvez a perc életében. S amíg ölelget, új viszonyt keres már is szeme. Á, drága gyermekek, mi örömöm telik most bennetek, hogy oly mosolyogva munkáltok nekem. Áldásom a bűn, és nyomor legyen. Csak erre
Erre, erre, drága szép kisasszony. Olcsóbban senki nem számolhat önnek. Ne higgyen néki. Rossz mértéke van, és árulja régi. Erre, szép kisasszony. Ah, Lucifer. Ládd, így hitvány helyen tartasz le. Míg az üdv megtestesülten, majd észrevétlen leng tőlem tova. Ilyesmi már éppen nem új dolog. A templomból jö. Ah, mi szép. Mi szép. Láttatni volt ott, s látni is talán. E gúny hideg. Ne érésd őt vele. Az ájtatosság ül még ajkain. Látom, megtérsz, sőt, pietistál ész. Rossz élsz, mert keblen bármi nő videg, az nékem baj. De a leánykedelben kívánom az előítéletet, a szent poézist, multidő zenéjét, érintetlen zománcát a virág. De melyik hát? Mutasd az a darab, menj! Mert az ördögtől sem várhatod, hogy ízlésedet mindig felkutassa. Elég, ha aztán birtokába juttat. Lehet-e más, mint te hölgy? Így beszél a sonnap is, ha férget fog magának, féltékenyen körülnézs, azt hiszi, hogy a világon ez legjobb falat, míg a galambundorral néz rá. Az emberi sötvét csak önmaga találja fel sokszor tán éppen ott, hol másik társa okot alkotott. Minő méltóság! Milyen szűzerény! Megközelíteni szinte nem merem. Bátran csak! Nem vagy a nőknél újonc. S ha jól megnézzük, ő is eladó lesz. Hallgass! Hisztán drágább a többinél. Kisasszony, kérem-e vásárfiát, fogadja el kezemből szívesen. Arthur, ön jó! Megemlékszik felőlem. Rég nem láttuk már. Miért nem látogat meg? Ez éretlen fiú bírná hát, mit férfi szívem hasztalanul hajt. Mi meghittem szól véle. Mint mosolyg. Még int utána. Ó, mi kín. Meg kell szólítanom. Arthur szülei vagyonosak, igaz. De nem tudom, mi szemmel nézik a viszonyt veled. Azért egészen vágytását sem előzt. Engedjék, hölgyeim, hogy elkísérjem. Nehogy baj érje el tolakodásban. Mi szemtelenség? Eltolakodó, tán azt hiszi, hogy olyan eleány, kinek akárki mondhat szépeket? S mondhat én mást. Sokszor álmodám így a hölgytökénynek legszebb ideáját. Álmodhatik, amit tetszik magának. De akinek a lányka bájé nyílnak, az ígézengúz ember nem lehet. Drága látos hölgy, világcsodája, mutassa csak picin fehér kezét. Hadd mondom el a sors ezer malasztját, miként hímzeti boldog életét. Szép mátka várja. Közel nagyon. Szép gyermekek, egészség és vagyon. Húgom. Társam sorsáról is beszélj. Nem látom tisztán. Éhség? Vagy kötél? Ne utasítson így elő magától. Ha érzem, a szív nékem van teremtve. Anyám, ne engedd hát! Rendőrt kiáltok, ha nem tágul. Ne bántsd, eszére tértem. És tulajdonképpen nem tett semmi rosszat. Ó, szent költészet! Eltűnél-e hát a prózai világból már egészen? Dehogy tűnt! Hát az a mézes kalács, virágcsokor, az a tánc, gallugos. Mi volt egyéb? Csak hogy finnyes ne légy, és ábrándozni van még tárgy elég. Mit ér, ha nyervágy haszollás és olálkodik köztük?
S önzőstelen emelkedettség nincsen már sehol. Az is akad az iskolás padok közt, hol még az élet nem gazdálkodott. Épp itt jön néhány ilyen cimbora. Vígan fiú, mögöttünk a penék. Ma jelvezünk valami derekot. Ki a szabadba, a várost utálom? Korlátolt rendnéte, Kalmár világot. Valakivel próbáljunk összetűzni. Ez izgató és férfias mulatság. Ragadjuk el a zsoldosok öléből lánykáikat, és mindjárt lesz háború is. Aztán szabadba sietünk velük, néhány pohár sör és zenére van pénz, és estéig győzelmünk emlékeivel piros pofák közt hercegek leszünk. Dicső, dicső bosszantni a filisztert. Összépfűzvén Frigyünknek láncait, s mulatni, ahogy most tőlünk telik. Míg egykor a hazáért lelkesedve, nemesebb küzdért foglal majd erőnk. Kedves látvány ez a lapos világban. Szebb kor csíráját sejti benne szűm. Meglátod, a csíra mivé fesel, lerázva majd a tantermek porát. E két gyáros kék felén közeleg, ifjontan az volt, mint most a cikk. Hiába, a verset nem állhatom. Mindenki az olcsó után esenk. Áru jóságát kell megvesztegetnem. A munkabérét kell csökkenteni. Azt nem lehet. Most is lázunk vannak, hogy meg nem bírnak élni útján. Nem van is, hogy az van egy kicsi. De hát ki mondja, hogy mi a süllyen? Ki mondja, hogy hat jelnek? Erősebben kell hát fogni őket. Dolgozzanak fél éjjel, gyárainkban elég pihenni a másik fele. Kinek álmodni úgysem célszerű. Elvélek. Miért is hagytad látnom őket? De mondd, hová is lett az a leány? Most, Lucifer, mutasd hatalmadat. Segíts, hogy meghallgasson. Lucifer sem fecsérli erejét így semmiségre. Mi néked semmi, nékem egy világ. Nyerd el tehát, csak korlátozni bírd érzéseidet. Hazugságtól ne félj, felej, mint kérlek, s karjaidba dől. Most látja már, milord, mi kellemetlen állarc alatt a nép közébe gyűlni. Minduntalan új bántalomra botlunk. Ha sejtené a nép, hogy négy hajónk még már marév beszálland Indiából, másként fogadna. Az valószínű. E felfödözés szép sommát megér. Egy szóra kérem. Ön elrejtezett, én megbüntettem a jövendőléssel. Mert én előttem nem léteztitok, ki a sátánnal régen cimborálok. No, még az kéne csak, te vén szipírtyó. Önnek hajói már ma itt lennek, de ami ennél még örvendetesbb, egy szép leányka epedez önért. S hogy nyerhetem meg? Hisz már-már öné. Elutasított. Épp azért öné lesz. Meglátja, itt lesz ismét nem sokára. Emlékezzék bár a jósnő szavára. Lucifer! E banya rajtad kifog! El nem vitázom fényes érdemét. Most ő pótolja az ördög helyét. Férrébb az útból. Tisztelet nekem. Megőszült tudományban a fejem, míg a természet titkos kincseit felástam ernyedetlen szorgalommal. Minő csodás bolond ez, Lucifer. A tudomány. Menjeg le, hogy megéljen. Éppen, mint akkor, hogy tudóskodál. Csak hogy több zaj kell most, mint kell lehajtan. Ilyen mértékben azt sosem tevém. Gyalázott rá. Arról ő nem tehet. Természete, ha fél és kerülni vágyik, hogy ez ne álljon sírköve felett. Ex gratia speciale mortuus in hospitale. A másokért áldozván 7 napot jutalmának kéréséhez jutott. Az emberek javára fáradék, és én. Itt van a dicső eredmény. Ez az edénke élet elixír, melytől meg a fiú beteg, véle.
ezt szedték hajdan a nagy fáraó. Ez Tankréd bűvös bálitala. Eszépítőt használta Helene. És ez Kepler asztrológia. Hallod, mit árul? Még mi a jövőben kerestük a fényt, ő a rég lefolytban. Soha se tiszteletes a jelen. Mint embernagyság a hálószobában. Nőnk az, 10 évi házas állapotban. Már azt is tudjuk, hogy szeplője hány van. Vegyetek, ím, nem bánja meg, ki vesz. Ilyen alkalom még nem volt. És nem is lesz. Ide vele, nekem bármelyik el kell. Ó, mi szerencse! Milyen drága vétel! Na lát, enni, mely köz már senki nem isz. Ami csodás, hogyan kapkodjam mégis? Haszontalan beszéd, hisz ismerünk már. Ne üdvözüljek, hogyha nem igaz. Olyan szerelmes önbe az az úr, hogy már ma még metreszének veszi. Mint hercegasszony, oly szállást lakik. Színházba, táncra, 4 lovon robog. Ha jól felvesszük, 100-szor célszerűbb, mint elhervadni fejkötő alatt egy szúrtos varga bűzös műhelyében. Csak nézze ön, ott áll, hogyan keres. Elég nem szép, hogy még nem látta meg. Keze finom, tartása úrias. Nekem még társasítson ellenemre. Már óra kissé horgas, lát a körbe. De olyan tisztes, éltes férfiú. Legyek lányom. Legjobb közbejárása magatokra hagylak egy kicsit. Lám, itt van a szép, mint tepedönért. Repülök hozzá. Ó, Mikély, Mikély. A közbenjárót sem kell elfeledni. Társam túl a pénz. Tőlem kézszorítás. Mi kemény kéz. Kéjét érzenéd, ha az volna, akit játszol. Vén banya. Vehetne ön vásárfiát nekem. Ez szépítőszer mind kínálkozik. A nőiség varázsa arcodon a szépítőszer, melynek párja nincs. Ah, ön nagyon kegyes. Ne szégyeníts meg. Gyémántot, gyöngyöt fűzök szép nyakadra. Nem mintha ékesíteni akarnám, de mert méltóbb helyen már nem ragyoghat. Amott odább láttam sok ékszerárust, de nem való az így szegény leánynak. No. Hát nézzük meg. Közfelesleges. Kitűnő ékszer van vele mesetve. Mi szép, mi kedves. Mint iriglik ezt majd el? De ezt a szívet, ezt többé ne lássam. Eldobhatom, ha ellenére van. Helyes, majd én meg rálépek. Mi az? Sikoltást hallok, vagy csak képzelődöm? Siessünk. Mondtam ugye, hogy nyitjába. Most is datos még. Fel csak fel utána. Mi nőzaj ez? Mi hallatlan tolongás? Akasztanak! Hú, de jó, hogy itt vagyunk. Gyerünk mi is, oly izgató e látvány, s szép alkalom ragyogni ékeimben. Mi bűne a hitványnak? Nem tudom. Mindegy is az, de majd elmondom én. Lovell gyárában dolgozott soká, de az ón méreg sasszívá örökké. Aztán több hétre kórházba került. Kedves nejénél a szükség beszólt. Lovell fia ifjú volt, s jó szívű. Meglelték egymást, és mindent feledtek. Vígan pajtás, mártírként vérzel el, nevet közöttünk fényes név maradt. A férj kigyógyult, s a nőt nem lelé, helye betölt. Munkát hiába kért, fellázadt keble, fenyegetni mert. Lovell fia pofonnal válaszolt, az átkozottnak kés akadt kezébe. Most itt viszik. A vén Lovell megőrült. Hazudsz, hazudsz. Én őrült nem vagyok. Nem értem-e, mit súfiam sebe. Vegyed, vegyed végtelen kincsemet, s tedd, hogy ne értsem. Őrüljek meg inkább. Ne félj, ne félj. Meglész bosszulva egykor.
Emelkedjél fel. Ők a csúfosak. Velőd fagyasztó látvány, mit kísérsz? Ki mondja itt meg, melyik bűnösebb, vagy csupán a társaság talán? Hol ez rohad, búján tenyész a bűn. A társaság, igen. Vedd kincsemet, csak azt a sebb beszédét hadd ne értse. Gyerünk, gyerünk, mert nem kapunk helyet. Áldlak sors, hogy bíróvá nem tevél. Még könnyű törvényt írni pamlagon, könnyű ítélni felületesnek, és mi nehéz ki a szívet kutatja, méltányolván minden redőzetét. Íj elvek mellett pör nem érne véget, a rosszat mert rossz, senki nem cselekszi. Az ördög is jogcímeket idéz, s magáét véli mindenik erősbnek. A törvénytudós széjjel vágja a kuszált csomót, minek fonalait ezer filantróp szét nem bontaná. Megálljunk csak, barátom, egy kicsint. Hadd tűzöm e szent képhez csokromat. Ne hadd, vagy végünk van különben. Ártatlan gyermek. Én nem gátolom. Megszoktam e képről, még mint gyerek, megemlékezni, hogyha elmegyek előtte. És most is olyan jól esik. Mindjárt meg lesz már, s futva pótolandjuk, mit elmulasztunk. Istenem, mi ez? Hasztalan intettelek. Segítség. Nyugodtan, kedves. A nép megfigyel. Ezer te dús a végszernyő nyakadra. El tőlem. El. Segítség. Irgalom. Szemfényvesztők és egy rút vénboszorkány. Így meggyaláztak egy becsületes nőt. Hamis pénzt adtak. Itt kell lenniük. Higannyá olvadt Markomban. Talán Markodban volt, nem a pénzben hiba. Ádám, el innen. Én te nem foglalkozni. Ismét csalódtam. Azt hívém, elég ledönteni a múltnak rémeit. Szabad versenyt szerezni az erőknek. Kilöktem a gépből egy főcsavart, mely összetartá a kegyeletet. Spótolni elmulasztál más erősbel. Mi versenyez, hol egyik kardosan áll a mezetlen ellennek szemében? Mi függetlenség száz, hol éhezik, ha az egyes jármába nem hajol? Kutyáknak harca ez, egy konc felett. Én társaságot kívánok helyette, mely véd, nem büntet, buzdít. Nem riaszt. Közös erővel összeműködik. Minőtt a tudomány eszmél magának, és melynek rendén értelem virraszt. Ez el fog jönni. Érzem, jól tudom. Vezess, vezess, Lucifer, e világba. Jó ember, mert korlátos szemek zilálcsoportot lát csak oda, mert azt hiszem, nincs egy szemműködés, nincs rendszer az életnek műhelyében. Nézd hát egy percre szellemi szemekkel, és lásd a munkát, melyet létrehoznak. Csak hogy nekünk ám, és nem kicsiny magoknak. Csak rajta, pengen a kapa. Ma kell végezni, holnap késő. Bár egy pár ezred év után még mindig nem lesz kész a nagy mű. Bölcsős koporsó ugyanaz. Ma végzi, amit holnap kezd el. Öröki éhes, jól lakott. Mi már ma bémegy, holnap fel kell. Megcsendült ím az estharang. Bevégezők. El nyugalomra. Kiket a reg új létre költ. A nagy művet kezdjék el újra. Szemét meg mondja most miért.
Mit állsz tátongó mélység lábaimnál? Ne hidd, hogy éjed engem elriaszt. A por húr csak belé, e föld szülötte. Én glóriával által lépem azt. Szerelem, költészet, és ifjúság nem tője tár utat örök honomba. E földre csak mosolyomhoz gyönyört, ha napsugár gyanán száll egy-egy arcra. Ismérede, Ádám? Hosszúnak nézed az életet, hogy síradig teóriát tanulsz. Együtt mondunk búcsút az iskolának. Téged vezessen rózsás ifjúságod örömhozó napsugár és dalokhoz. Engem vezess te, kétes szellemőr, az új világba, mely fejlődni fog, ha egy nagy ember eszméit megérti. És szabad szót ad a rejlő gondolatnak, ledült romoknak átkozott porára.